niñas. Hola, niñas. Hola, niños. Jó, most mondjuk el neveket. Timi, Timmy, Trixie, Trixie, Dina, Dino, Szabina, Sabina, Miri, Miri, Györgyi, Györgyi, Szandics. Szandics, Oké, és akkor most mondjuk az alapszavakat. Elena, Elena, Cezar, Cesar, mi amor, mi amor, gracias. gracias, Várjál, mit tanultunk még? Madrina, Madrid, Dimelo, dinero, de ne bánsd! Szépen beszélünk, jó? Mondjad el, hogy Ebda, Evda, akkor várjál. Ó, már ezt ASM, ne bántsd a táskám, ASM. semmi, semmi, Mit adtuk? Porsu pesto. posztepesszó, Édes vagy. Beszó. elmegyünk, sétálni, Mindjárt megyünk sétálni, igen. Mondjad, hogy beszó. beszól, Küldsz puszit a lányoknak? küszpész, Mondd, hogy sziasztok. sziasztok, Pápá. papa, Megyünk? megyünk, Vagy még beszélsz valami spanyolul? beszélsz! Mit beszélsz még? Várj. Na, mit mondjunk még spanyolul? Hadd gondolkozzak. Mit tanítottam még? Elena már megy. Elena rohó. Elena, Jó van, most már az is megy. Na, küldjél még egy puszit. Sziasztok, lányok. sziasztok, lányok! Pápá.